Böller uram, mesélj nekünk, mekkora volt a malac? Mekkora volt a malac? 2 mázsa körül. 2 mázsa körüli. Jó van. Sokat visított, mielőtt kiadta a lelkét? Egy órát, mondjad. Itt a csokoládé, megérkezett a Tessék csoki. nyilatkozni, Norbi. Ez volt a csoki. Olyan csúnyát nem szabad mondani. Na urak, mennyi szalonna lesz? Magad? Mondható az, hogy hát teszem fel 3 darab csak. 2 disznóból csak 3 darab. A többi megy a zsiradékba. Jöjjön ki belőle. Na itt egy jó fej disznó. A velszi bárdok lecsaptak. Azt a betyár, és repül a hússzapat. Repül a hússzapat, ki tudja hol áll meg. Az igen. Fültövön szúrtad a disznaját? Azt a betyárját.